Vezetem az otthonom 12 keréken. Van GKI vizsgám, senki sem féljen. Mindenki lehúz, rendőr, na most KPM. Lassan vége nyugdíjig, van még sok éven. Csörög az ébresztő, mondom el, hogy reggel. De rohadtul hajnal van, hát kelj fel. Várnak a lerakón, az irányítód szerint. Hazudott, mert nincs benne gerinc. Na mindegy, összeszeded magad, lefőzöl egy kávét. Körbenézed a vasat, kidobod a gárét. Odaérsz a lerakóra, integet a targoncás. Már nagyon vártak téged, így várhatsz 6 órát. Vezetem az otthonom 12 keréken. Van GKI vizsgám, senki sem féljen. Mindenki lehúz, rendőr, na most KPM. Lassan vége nyugdíjig, van még pár éven. Egész Európában hiány van sofőrből, kollégát főni keletről. Vegyél föl, olcsó munkaerőre híd a leve. Tavaly a munkaeszköze volt még egy neve. Nincs parkoló sehol e országban, terrorist vagyok én sehol országban. Pihenni kéne, de nincs rá lehetőség. Túlvezetek 56 napig, kivehet a rendőrség. Kocsi mellé húgyozok, ez miért gáz? A beton lélegzi vissza nekem a szagát. Nem vagyok tekintettel másra. Megiszok még pár sört, és ennyi volt mára. Vezetem az otthonom 12 keréken. Van GKI vizsgám, senki sem féljen. Mindenki lehúz, rendőr, na most KPM. Most már a nyugdíjt végre elértem. Most már a nyugdíjt végre elértem.